Akkor ide. Mi? JIT 2 stabilizátor? Az volt oda fölírva? Megint stabilizátorokat kellene kapcsolgatnom? Hát jó van. Aha. Ja, azért... Ó, micsoda óriási. Hello. What's this? Your connection's wobbly as jam? Worry not. Our signal is crystal clear. Ez jó. Obvious, don't you think? Right, ask me if I can. Yeah, the mid-zone's been marinating in all this radiation for so long. Things don't work the same as they do in the outer zone. But the good news is, we live here. We can help you, no sweat. Ez jó hír. First things first, we've got to extend the signal from the garage. Otherwise, Oppie's equipment won't be much help. Hooking you into a mid-zone stabilizer should do the trick. Look around. You should be able to see one up a hill somewhere. Igen, gondolom, hogy erre gondol. Nagyon sok speciális zóna van. Ezeket megnézem. Felveszem ezt. Olyan szép, olyan furcsa. Ezután sok zöld után. Oh, most nem állok meg itt egyetlen mintláda. Aha, ez ott mi? Meg ez itt mi? Ó, ez egy cső, csak leszakadt. Ja, valami olyasmi. Nem arra rám. Nem csináltam sem. Jármű. Kéziporsz! Jaj, de betörtem. És az ott mi? Gömb. Óriás gömb. Jó. És akkor... és ez mi? Mocsári tokok. Menjünk el innen, ezeket nem szívlelem. Csúszik minden. Jaj. Ez itt mi? Azt szkenneljelek, nem mik vagytok? Aha! Innen. Nyomok egy F-et, aztán fog. Azok így össze tapadják egymást. Aha. Ó, te az elektronikai eszközöket babrálod, mi? És büszke vagy rá? Te kocka te, hol vagy? Azok ott mik? Akasszófának tűnne. Jajjaj! Hegyekre fölnézek. Valahol itt, ott voltak a póznák. Ez az mi? Ott vannak ilyen világítós vackok a szélén. A póznák ezek tényleg csak ilyen akasztófák voltak? Egy ilyen deepebb. Ez ott mik? Ugye beszkennellek, ne aggódjál. Ez semmi. Ezek. Aha.
pneumatikus pumpa. Ez itt mi? Ez itt hogy került ide? Csak a semmiből? Kiszívtam a földből? Olyan sok energiám lesz, nem tudok majd el mit kezdeni. De jó, az ettől nem tartok. Ó, ez kell. Ez köcsög. Ahova megyek, az így visszamegy. Ja. Jó. Akkor erről ennyit. Ez itt mennyi volt? Hát 37. Gondolom ez is 80-es szekrekbe tárolódik. Nem mindegy, menjünk. Való itt kell bemenni? Ja. Hogy itt. Itt is olyan csőposta. Itt nem tudok szabadulni. Egy madár. Ezt fölteszem. Ezt nagyon szeretem, ezt a... Tudod, ez a bólogatós madár. Tudjátok. Áramot a stabilizátornak. Okay, stabilizer in section D is online. Coming through loud and clear. Hey Francis, pan the car's broadcast frequency to the stabilizer, would you? Hey, come on, I can't do this without you. Fine. There. Your receiver's hooked in now. And we're patched into all that sweet ARC device data. Nice work. Oppie won't be able to block us out anymore. But better get going. Here it comes. Wow. 5,8 és 9,3 instabil energia. Wow. Oppie was hiding a magic teleporter? We could have been beaming all over the zone this whole time? And don't worry, I'll restore her connection once you do us a little favor. We suspect Oppie's hiding a copy of Artist's database in that auto shop of hers. Find it, and we can get back to this remnant business. De... Ti retkek. Hát én akarom itt bántani. Vagy megkárosítani. Alright, I've identified the electrical circuit for the garage's security system. And there's an Artist security lock in that circuit. So once I do this... Szivatsz? Bingo! That security lock's powered on now. We'll try that overload code from the observation towers. 4735. 1, 7, 3, 5. De... Jó van. Erre gondolnám. Driver, something you should know about that database? When Artist funding began to dry up, they handed us our final paycheck with one hand and the same day evacuation orders with the other. Oppie was a higher up, though, more entitled than an actual power by that time. She would have known about Arda's plan to close up shop and had enough time to download all the research data before losing access. That data could contain what we need to help you. Hát hiszek neked. Jó, és? Egy WC. Nagyon jó.
Erőség, mi van itt? Kuka? Aha. Ez itt mi? Arkdoki. Ó. Szinte, hogy most magamra zártam. Merev lemez. Leszkennelem. Biztos, hogy biztos. Jó régi. Aha. Boy, oh boy, look at all these gizmos in here. Opia wasn't operating no normal auto shop. A fabrication station. Ooh, her personal vault? I bet there's some good stuff in there. Hé, ne lyukáltok I'm ott. uncomfortable intruding like this. Can you Igen, not? Ferenc, neked igazad Hold van. the phone. There's a machine that prints bobbleheads? What? Show me. Nem áll. Ez az Oh, you út. did it! Hey, you actually did it! Boy howdy, I cannot wait to dig through all this data. As promised, I'll fix Oppie's connection. Türetkek. Come in. Do you read me? Loud and clear, you old bat. I see. The comms clear up suddenly, and I find you two patched into the garage frequency. It all makes sense now. No idea what you're talking about. So, Oppie, what's the plan? You must have some grand scheme, don't you? Let me get this straight. You hijacked my mission, tapped into my frequency, and now you want to be all buddy-buddy. Not on your life. You think you're hot stuff. Why don't you take the lead then? Get the driver through all by your damn selves. Did she just hang up on us? Well, guess it's our time to shine. So, Francis, you got any ideas? Well, we know the driver needs to get to the deep zone, but it's too dangerous to head there directly. We have to zero in on exactly where to go. The signal amplification trick won't work here. The ambient instability is too strong in the mid-zone. How indeed. There was one other time where the mass hallucination and the remnants intersected. Drive, I've tagged a route for you. Whenever you're ready, give it a spin. Most Topi akkor itt hagyott és elhagyott erre a kettő szerencsétlenre, aki az előbb rabolta ki a garázsát? Ez valami csodálatos. Hol van? Ide? Ez olyan messze van. Kellene egyet, kettőt menni, hármat, négyet, és akkor az ötödikre. De akár egyet, kettőt, hármat és négyet, hogyha ide eljövök, de ide nem tudok még menni, szóval... Jó, nézzük meg még, hogy mit tudok azért... Illetve... Volt itt valami. Napló. Hát én, oké, nekem is van egy ilyen eszközöm, csak nem tudom, hogy ez fejlesztés. Ardoki... Ezt rá lehet tenni. Ha, és a közös sokkal nagyobb. Jó. Fejlesz 9,6. Nos, az első dolog, ami kell, az ez. Így van. Wow. Jó. És akkor ez még mindig egyes szintit ír, de talán téved. És akkor sem, ha 3-ba került, ezt néztem. Szinte mindent ki tudnék fejleszteni. A csomagtartó az hasznosnak tűnik, de először fel kell oldanom ezt. Jó, ezen nem újjék. Én megteszem. És
Csak az a kérdés, előre vagy hátulra. Tárolót akarok, és szerintem hátul legyenek a tárolók. Jó, megemelkedik az a hátulja, vagy az eleje. Ezt akartam. Ez 0,8 XL-es tároló. Na és ez csak tervrajz. Oké. Mi van még itt? És melyik legyen? Szerintem egy ilyen az megérdemlek. És hogyha több bár energiában benne nem vagyok. Nincsenek problémáim. Nem akarok csak úgy keresgélni a vakvilágba energiákat. Mert ezzel amúgy azt lehetne, mert ahogyan a mellékelt ábra is mutatta pont ma, találtunk egyet. Egyet a földön. És azt hoztam el. Ez a zseblámpa, ez szerintem kell. Jó. Innen ez a flare vető. Ez is kell. Melyik oldalt legyen? Legyen itt. Így. És akkor ezt a benzintartályt szeretném kérni. Oldalsó, ez az ülés. Nagyon jó. Nagyon, nagyon szép. És akkor maradt 1,4, amiből szerintem nem fut semmire. Nagyon? Lehetne? Lehetne. De csomó mindenre adna ellenállást viszont. De viszont karbonüvegszel kell hozzá ezen. Nem. Ezt kipróbálásra kifejleszthetem. Habár... jó, mindegy, szerintem ez lesz, és ezt a nagyot fogom. Jó. Jó, és akkor ez így ki van. És kíváncsiságból ezt is megveszem. Ez hogyan szkennel? Ha. Úgy. Ez mekkora? Azt a mekkora? Jó. Szembe beleteszem. Ezt a óriást, és ezt nézzük meg. Mit tud ez a radar? Jó. Nem tudom, mondjuk ez. Erőforrás radar. Fölhillel. Hogy használom. Mindegy, ez kell nekem. Én nem tudom, mi ez a gomb. Shift. Ha. És ez mit szkennelt le? Ja, hogy a roncsok milyen. És akkor nézzük meg, hogy ez mit tud. Ez. És akkor a control. Aha, tehát fölhillel. Ezért cserébe, hogy itt így nem meríti az aksit. Jó. Tehát még farmolgattam. Eléggé sokat csináltam, még 2 vagy talán 3 kört. 2 kört. Egyiknél 6,6 stabil energiát vitte, a másiknál meg 2,3-at. És az egyik, az az E2-es utazás volt, a másik meg az E6-os. Célom az, hogy most ide eljövök, nem tudom, ide, szimplán ide, és gyűjtögetem tovább az energiákat. Az autót egy kicsit rendbe szedtem, beszíneztem, és tettem rá ilyen arda, amúgy ezt a éget narancssárgát és ezt a matrica MVH-t tettem föl. De vannak itt most problémák. Ha jól tudom, mindenki van pakolva, igen, ezek az alapfelszerelések, amikkel el fogok menni. De alapvetően minden ki van pakolva. Energiából, ha jól emlékszem, aha,
eléggé nullásak vagyunk. Fejleszgettem is dolgokat, azt majd itt... Hát, nem volt olyan sok minden. Egy fejlesztések terén. Esetleg annyi, hogy... Te most így hirtelen... ilyen backseat, vagy ilyen hátsóüléses tankokat, meg hátsóüléses aksit fejlesztettem, megcsináltam meg. Kifejlesztettem ezt a parkolómodult is, de azt nem tudom föltenni, mert az hátsóülésekkel, az meg nem megérős a számomra. És ennyi szerintem. Akkor szerintem ki is jelölöm, aztán mehetünk. Jó. Majd kellene egy jobb motor is, de az ilyen termoszebb kristályok kellenek, ami jelenleg nekem nincsen elég. Ezért majd arról később. Vagy majd útközben, hogyha találok rá ilyen nagyobb páncélozott autót, akkor hogyha leszedem róla az alkatrészeket és hazahozom, itt megjavítom, aztán ledarálom, akkor abból is kaphatok. De hogyha közvetlenül ott ledarálom, az is opció, az is megéri. Fejlemény van. Találtam egy ilyet, ami pacemaker névre hallgat. Nem igazán tudom, hogy mit tud. Furcsangokat hallat. Esetleg azt próbálnám meg, hogyha beleteszem ezt. Ez elvitte a zseblámpám? Aha. Itt beleteszek. Vagy hát nem is azt, amit beleteszek, de azt elvitte. Próbálom talán összeszívni át, a kidobta ide, mert aha. Nem. Találtam itt a fal alatt egy robbanóanyagot. Ezt nem igazán értem. Megpróbálok néhány nyersanyagot beletenni, valami olyat, ami nem annyira hasznos, például fémet. Ezt. Nem tudom, hogy ez a valami dobta el ki. Vagy csak ez alapból itt volt a földön. Tényleg nem tudom. Aha, de egy biztos eltüntette. Fogalmam sincs, hogy ez mit csinálhat. Az fix, hogy amit beletesz, azt eltünteti. Több információ nem derül ki. Jó, szerintem elhagyom a területet. Majdnem összegyűjtöttem egy frekvenci fájlt. Nem tudom, hogyan lehet meghallgatni. Ha? És én akarnám ezt meghallgatni. The press coverage of Lim technology is bright-eyed and bushy-tailed at first. In the decade between 1955 to 1965, Lim is called many things. The promise of the future, the herald of a new age, and never spoken of again. You don't have to dig very deep for the gaps in the story to emerge. The presidential demonstration is the Only physical proof we ever see of it. Compared to the Manhattan Project, developed under airtight shroud of secrecy, why was Lim paraded around in the papers? And if it really was the technological quantum leap to answer all our wildest dreams, why did it blink out of existence? The story of Lim technology is one hell of a maze, and the key to it is a woman named Dr. Ophelia Turner. Did Ophelia Turner, by all measure a failed physicist as far as her public record goes, truly invent Lim technology? Or was she held up as a Rosie the Riveter for the Cold War? An atomic Annie to excite the masses during the no-holds-barred race against the Soviet Union? Was she a myth, martyr, a monster? A figment of the imagination? True savior? Or convenient scapegoat? I'm Chiaki Saruhashi,
And in this 9-part series, I aim to find out. Egy érdekes jelenség, mint hogyha ez romlott energia lenne. Itt vagyok itt vagyok D2-be. Mint hogyha ez ilyen romlott lenne. Azért, mert az is. Ez csodálatos. Úgyhogy itt mindőtt romlott energiák vannak. Az nagyon jó lenne nekem. Még itt van. De ez megint csak instabil. Ajjaj. Jöttek. És most hogyan megyek vissza? Döntsem már el én mi. És arra, és pont erre jön egy vihar is. Ráadásul ilyen nagy falak. Ez mi? Elvitte az egyik panelem. Van valami. Add ide. Honnan? Megint van valahol egy kocka. Motorháztető, hát persze. Nem tudom micsoda, de ez a mit van, ez nagyon durva. Ellopott? Mit? A csomagtartómat? Jaj, nem már. Itt fog maradni. Talán valami savas dolgok lesznek, vagy mérgező. Mindegy, örökös stabilitás van, szóval nyugodtan ki lehet szedni ezeket a magokat. Aha, és akkor ide jöttünk. Okay, first off, I've loaded up 3 locations on your ARC device map. See them? Látom. Whichever strikes your fancy. You sending them to the visions? Sure am. We're gonna use this. Okay. My optical vassalizer. We shouldn't use that. Why not? I mean, it's been decades. No way that thing is in any sort of working shape. Ez kifogásnak hangzik. I'm fixing her up in secret, and I'm sorry. Don't be mad. It's gonna be a surprise for your birthday. Ezt le kell szkennálnom. Oh, I've gone ahead and made an itty-bitty modification to your Köhögő headset driver. doboz. I've hooked up the basilizer here to modulate your scan function. Think of it like an extra layer of mayonnaise on your technology sandwich. Yeah. What are you using the vassalizer for? No spoilers. We have to tell the story from the beginning. Drive. Get ready to feast your eyes on the visions. This is where your theory comes in, Francis. You tell him. Oh, look at me babbling away. Francis, you explain it. It's so good. No, it's just... I'd rather not. Come on, we talked about this. You should be proud of your work. Toot your own horn. Not this time. Okay, well, Francis' theory, his entire branch of research was that the zone exhibits a property seen nowhere else on Earth. Every phenomena that occurs here leaves its fingerprint forever on the physical space. So he created this device to pick up on these sub-physical after effects. How did you explain it? It was like identifying a whale's favorite color using only the wake it leaves behind. The rest was science mumbo-jumbo. It's a form of electromagnetic imprint. Anyway, it was a long time ago. And what a better time than now to try it again.
Már látom. Aha, itt van ez. Egy ajtó. Ez kell? Tessék. Inverting doorway. No. I don't like this one. Oh. Hey, is it just me or did this mirror look different before? Probably the instability messing with the paint over time. It's been decades after all. Something's definitely off. Hey, where's our old notes from when we took a field trip out that way? Driver, why don't you go ahead to the next one while we investigate this? Aha. Itt jól látom, hogy egy friendly dumpster. Ezzel én most elcsalom. De pont azzal. Ezt ne vidd el. Ez a legjobb dolog. Van még? Az mi? Te meg ilyen legrosszabbat viszed el. Hova? Ott gurul. Gyere vissza. Mi az a nagy kör? Nem fér el. Wow. Ez valami óriás gyöngy lehet. Jó nagyot foglal, igen, ez ilyen nagyon nagy gyöngy. Lehet, hogy azok nem is anomáliák, ám ez valamilyen lógó, libegő szállító eszköz. Lehet. Fogalmam sincs. Aha. Mi a power pod? Arra lennék kíváncsi, hogyha rálövök egy jelzőpisztollyal, akkor kidurran, és hogyha kidurran, akkor jön-e belőle valami. A következő ilyennél, hogyha találunk, vagy hogyha következőnek találunk ilyet közelebb a kocsihoz, akkor megnézem. Jó leszek itt. Nem sikerül? Mellé lőttem volna. Védni. Szép volt. Ott nem történik semmi? Átmegy rajta. Hát jó. Majdnem már. Ezek talán a fényre mennek. Vagy rám. Nem tudom, hogy a víz az nekem jót tesz, vagy nem tesz -e jót. Gondolom nem vagyok robot. Így biztos, hogy van rajtam szerintem 4 réteg ruha minimum. Nem hiszem, hogy ebből baj lesz. Ez... Ez hogy? Ja! Ott a virsli feje, és ott vannak a lábai. Vízesésem? Mögé került egy hegy. It's all scrambled, but the shape seems familiar. If you tilt your head,
Doesn't that kind of look like Mount Olympus? Ha erről meg tudod mondani, hogy pontosan mire hasonlít, hát gratulálok. Absolutely is. Wait, let's look back at the first one. What's different there? That shape right there, is that Hook Valley? Holy smokes! Oh, wait, pull up all the topographical maps of the peninsula. If we look around the areas where you'd get that view of Mount Olympus. St. Francis? I told you your basilizer would work. I don't think this is the basilizer's doing. Driver, we're Ez on ott to mi? something. Get to that third vision. Mi ezek is ilyenek? You know, I'm telling you, the helmsman never made it out of the zone. He died here. Ó, Not this again. I still don't know why you're so convinced they existed in the first place. Driver, back me up here. This is how the story goes. It was the winter of 72. A ship set sail down the Columbia River 100 miles east of here. The helmsman was overcome by bad weather, and while in a particularly foggy patch, the boat hit something, and the impact threw him from the deck. When he woke up, he was on a boat on this very lake, smack in the middle of the zone, with no idea how he got there. He had with him a ridiculous amount of cash and paid anyone and everyone to get him out of the zone. But no matter how he tried to leave, on foot, in a transport, he would always head into a fog and re-emerge on another boat. At last count, the great pileup was 20 boats high and 30 boats wide. A limb duplication glitch, nothing more. And you, of all people, blaming Lim Tech instead of a good old-fashioned mystery? It doesn't add up. Artist's favorite pastime was carting people out of the zone. How could someone actually fail to escape? And a mysterious man with a backpack full of cash in the one place he can't spend it. Seems awfully fishy to me. oké. Aj. Engedj el. Engedj el. The great pile-up. You know, if you See. catch the mural at the right angle, when the moon is right overhead, you can spot the helmsman's body in one of the boats. No chance. It's a paint smudge, nothing more. Believe me, it's true. I've seen it. Oké. Tudod, hogy én elhiszem. Oh, bingo! See that pattern in the last mural? That flower only grows above a certain elevation. Put the three locations together, and you've got a square mile in the northeast corner of the deep zone. Huh. The visions Tényleg were ezek a pointing virágok towards nem something voltak the entire itt. time. Hey, Oppie, you can stop pretending to ignore us now. Take a look at this fine work. We've pinned down the location for the source of the mass hallucination. That's where the driver needs to go. Well, what do you know? Well, I knew the basilizer worked. What did I tell you, huh? He still doesn't know, Francis. Know what? Oppie? Not my story to share. Hú. Pedig örültem volna. My theory. And that basilizer, they're illegitimate. Wait, what are you saying? I built that device to prove my imprint theory, and it was on the verge of getting the results I needed. But my research funding was running out. So I forged the data. Not much, just enough to justify more time. I was so close. I knew the breakthrough was right around the corner. But Arda found out. That's why I was reassigned and my clearance revoked. Wait, you told me you changed labs voluntarily. 8 years of research with nothing to show for it, and then for that to happen, I couldn't face you. That doesn't mean your theory is wrong. I still think there's something to it. There's a common thread with some of the remnant stories, like the telephone switchboard, the ones that seem to recall the past somehow. Maybe the remnants access those imprints, read them like a needle in the groove of a record. Don't. You don't have to do that. It's in the past. I don't care about it anymore. But listen, I've got this suspicion, right?
If we can just get the car to the mass hallucination source, what do we find they can prove your theory? It's worth a try, isn't it? I'm tired of trying, Tobias. I've tried all my life, and it didn't go so well. Look, I don't have one of those fancy degrees that you and Oppie have. The closest I ever got to science was wiping down your lab benches. But I saw the incredible things that you did with your research. Yeah, well, Arda didn't think they were incredible. I don't care about Arda. I believe in you. Always have. I'm sorry. I can't. I can't do this with her. Oppie led the disciplinary committee that stripped my clearance and demoted me to a glorified intern. She sat there and decided how best to humiliate me. I never asked for anything. This one time I do, so I would never have to talk to Oppie again. You didn't listen. Your remnant was more important than what I wanted. Francis, I didn't mean... I've had enough. That's... He'll come around. Sorry, driver. We'll see you back at the auto shop. Akkor vissza az autóboltba. Ez kicsit furcsákám. Mármint... Kicsit, mint hogyha nem ott lenne a feje, ahol kellene. Jó. Szerintem visszamegyek az útra, aztán menjünk. Na, mozdulna le. Na és hova? Oda. Wow. Ezt simán ki tudom lootolni, szerintem. Itt a ajtó. Mennyi minden. Őket el akarom tenni. Nincs el kifejezetten időm. Mindjárt utolér a piros. De ez nagyon sok minden. Jó, mindegy. Ide nem férne be? Nem. Ez nem kell. Hol van? Itt. Haladjunk ki. Tönkre megy az autó teljesen. Nem akarok új alkatrészeket csinálni, szóval csak menj. Jó, kijutottam. The Vision achievementet megkaptam. Hát megjöttem. 5, 0,4 és 7,4. But access logs with entry records for Dr. K up through March 1963. What? No, the doctor died in 1961, in the lab accident. So we were told. Then, I found access logs for both that Deep Zone site and Red Meadow. Years and years worth of activity. The Red Meadow Research Facility? But it was demolished the same year, after the structural damage caused by the... lied about that too, didn't they? It appears so. The driver should give the Red Meadow ruins a visit. If Dr. K didn't die that day, I'd like to know what was keeping him so busy. So would I, but do we have time for this? We don't know how long the driver's got with that remnant. And that's why we need this information. Whatever Dr. K was doing relates to all of this. It may be the key to what lies at the end of the road for the driver. I... agree with you. God, I hate saying that. Driver, I've marked the Red Meadow facility on your route planner. Head there whenever you're ready. Oké. Itt hol van? Itt? Jó. Minden esetre most ezeket ledarálom.
Jesus. Ennyi minden. De ide még elfér egy. Nagyon jó. Hát most már nagyon túl sok mindent nem csináltam. Kifejlesztettem még egy ilyen, vagy megvettem még egy ilyen nagy autótárolót. Azt megtöltöttem alkatrészekkel. Illetve megvettem a nagy battery, ami hátra megy, nagy akkumulátor, ami ugye nem csomagtartó, mi az ülésre szerelhető változatát, azt kitanultam, és beszereltem egyet az autóba a régi kisaksi helyére. És lényegében már csak ez történt. Na mindegy. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek. Ez egy tartalmas, hosszú rész volt. Találkozunk legközelebb. Addig is minden jót és sziasztok!